Sok szeretettel köszöntök mindenkit a hangszereimet bemutató sorozatom legújabb epizódjában. A mai gitár, amiről beszélni szeretnék, egy standard szériás Fender Precision Bass, vagy ahogy itt Magyarországon csak szoktuk becézni, Preci vagy Preckó. Ahogy a korábbi ilyen videóimban is elmondtam, én nem vagyok profi zenész, csak egy lelkes amatőr vagyok, és mint ilyen mondom el a véleményemet, a benyomásaimat egy konkrét adott hangszerről, egy adott példányról, jelen esetben erről, ami most itt van a kezemben, az ölemben. Tehát így kell kezelni, beszélek majd pro és kontra is a hangszerrel kapcsolatos benyomásaimról, de ez teljesen szubjektív, tehát abszolút az én egyéni ízlésemet és benyomásaimat tükrözik ezek a dolgok, de hát ha segít valakinek abban, hogyha egy ilyen hangszer vásárlásán töri a fejét. Ez a konkrét példány tehát egy 2006-ban készült Fender Preci. Amikor hozzám került egy éve egy csereügylet folytán, akkor nem egészen így nézett ki, mint ahogy most látszik itt. Bevágok ide egy fotót, hogy milyen volt az az állapot, amikor én hozzájutottam ehhez a hangszerhez. Itt a előző tulajdonosok egyike úgy gondolta, hogy jó ötlet, hogyha erre a Tobacco Burst, nem is tudom milyen színűre átfesteti ezt a hangszert, illetve a koptatót is lecserélte erre a, hát nevezzük csak kolbászos koptatónak, tehát ez a bordó tartoálmintás koptatóra, és a hurláb is lehet rajta cserélve. Így került hozzám, mondom, egy csereügylet folytán, és hát igazából eleinte nem nagyon tudtam hova tenni. Ugye volt már korábban egy Preci, egy Squier Preci, ha valakit érdekel, arról is beszéltem, és itt valahol a videó aljára majd belinkelem nem csak annak, hanem az összes többi korábbi ilyen hangszerismertetőnek a linkjét is, ahol esetleg meg lehet nézni. Szóval volt egy Squier Precim, és ott az volt a két probléma, amit említettem negatívként, az egyik, amit majd itt is el fogok mondani, és akkor most már le is lövöm point, hogy nem vagyok hozzászokva ehhez a dominó hangszedőkiosztáshoz. A másik pedig ott a hangja volt, tehát hogy én valahogy sehogy nem voltam megbarátkozva a Preckó hanggal, és éppen azért az a gitár is már nincs nálam. Új tulajdonosa viszont nagyon örülnek, és nagyon szereti, ezt tudom, mert többször megosztja a Facebookon ezt a közlendőjét, hogy egy nagyon frankó hangszer, és én nagyon örülök, hogy ez így van. Őtőle viszont cserébe kaptam egy másik hangszert, amivel meg én vagyok elégedett, úgyhogy ez egy teljesen win-win üzlet volt. Nem ezt a Precit, hanem egy másik gitárt cseréltünk el, és mind a ketten jól jártunk ezzel. Nem is az a lényeg, hanem ott a hanggal, a Preci hanggal nem voltam én sehogy se kibékülve, valahogy nem bírtam megbarátkozni azzal a sounddal. De aztán, hogy teltek, múltak a hónapok, vagy nem is tudom mennyi idők, vagy percek, vagy másodpercek, folyamatosan az motozott át a fejembe, hogy mégiscsak kéne egy Preci a házban, mert hát milyen háztartás az, ahol nincs egy Preckó. És akkor végül is úgy döntöttem, hogy akkor legyen, és felajánlottam az egyik gitáromat cserébe, és viszonylag gyorsan sikerült és nyílbe ütni egy ilyen csereüzletet, úgyhogy így jött a házhoz ez a hangszer. Mondom, abban az állapotban, vagy abban a módban, ahogy ott az előbb a képen látni lehetett. Az igazság, hogy én sose voltam nagyon ezekkel a Sunburst, vagy Tobacco Burst, vagy bármilyen burst, tehát ezek az átmenetes színekkel kibékülve. Tehát én már akkor sejtettem, amikor hozzám került ez a hangszer, hogy ennek a színnek előbb-utóbb meg kell változnia. Aztán ugye gyári szám alapján rákerestem a Fendernek az oldalán erre a hangszerre, és ott ki is dobta a fotót róla, hogy az eredetileg ugye fehér volt ez a hangszer, fehér koptatóval, és akkor néztem, hogy hát ez egy nagyon jó színösszeállítás, úgyhogy el is döntöttem, hogy ebből a hangszerből előbb-utóbb még fehér hangszer lesz, és hát a elhatározást mostanában néhány héttel ezelőtt követtetett. Ugye szétszedtem teljesen a hangszert, nem én festettem, hanem elvittem szakemberhez, egy autófényezőhöz egyébként, de hát ugye tudva levő, hogy a Fender gitárokat is ugye autó festékekkel festették szép színesre, tehát nem áll távol ez úgy a gyári valóságtól.
tehát egy fényező mesterrel fényeztettem le fehérre, rendeltem rá eBay országból egy fekete koptatót, potom pénzért 3000 pár száz forintért szállítással együtt itt volt 2 héten belül. Ugye itt a magyar árakat nézve ez, hát ha nem is 10 ára, de mondjuk bőven 5 áron volt. Illetve amit még én úgy döntöttem, hogy megpróbálok, hogy egy új hangszedő készletet vásároltam bele. Hát a doboza még itt van ennek a hangszedőnek, egy EMG GZR set talált nálam gazdára, és ezt vásároltam meg. És amikor elkészült a festés, akkor ugye szépen összeraktam, és akkor az új hangszedő, új elektronikával, mert az is jár hozzá, és az új koptatóval gyakorlatilag kialakult ez a, hát nem azt mondom, hogy a gyári forma, de a gyári színhez nagyon hasonlító, gyakorlatilag most mondhatni egy új hangszer. És az az érdekes, hogy így rögtön más véleményem lett a Prezzcore-ról. Eleve az, hogy így néz ki ez a gitár, és akkor most már mondom a pozitív dolgokat, hogy mi az, ami nekem nagyon tetszik. Borzasztóan inspirál engem az, hogy szerintem brutál jól néz ki. Tehát, hogy tényleg állatjó ezzel a fehér-fekete koptatóval. Nagyon-nagyon frankó. Nagyon jól néz ki, és folyamatosan az a igényem, az a vágyam, hogy nekem kézbe kell venni ezt a hangszert, és nekem ezen játszanom kell, és ezen nekem itt prüncögni kell, és valamiket csinálni kell. Hihetetlenül inspiráló. Ugye éppen ezért mondom azt, és nem csak én mondom, hanem másoktól is hallottam már ezt, hogyha valaki kezdőként hangszervásárláson gondolkodik, akkor igenis ne azt nézze, hogy most ilyen márka, vagy olyan márka, meg hogy milyen, miket ajánlanak róla, meg milyen a hangja, hanem hogy néz ki. Borzasztóan fontos, hogy néz ki a hangszer. Hogyha úgy néz ki, hogy ránézek, és ez nekem fognom kell, nekem ezzel játszani kell, az hihetetlenül sokat számít, mint hogyha egy rondó hangszeren kéne. Na jó, játszok, mert hát szeretek basszusgitározni, meg szeretek zenélni, meg szeretnék zenélni, de igazából annyira nem tetszik a hangszer, és akkor van az emberben egy ilyen rossz érzés, hogy jó, hát oké, mégiscsak gitár, meg csinálom, meg játszok, de valahogy nem. Szóval, ha választotok, kedves kezdő nézőim, akkor legyen ez is szempont, hogy néz ki. Olyan színű legyen, olyan formájú, ami nektek tetszik, minden más toljatok le kezdőként, hogy most akkor valaki ezt mondja, valaki azt mondja, elsődleges az legyen, hogy kezedbe akart venni, és akarjál rajta játszani, és csinálni akart. Aztán majd később, amikor előre halad az ember, és fejlődik, akkor előbb-utóbb úgyis majd rájön az, hogy milyen nyak kialakítás tetszik neki, milyen hangszedő kialakítás, és akkor utána majd lehet alakítani, és akkor lehet másik gitárt venni, vagy akár használtan, akár újon. De az első az tényleg az legyen, hogy amikor elkezdett, hogy az nézzen ki frankon, és akkor legyen vágyad az, hogy játsszál. Szóval ez az első pozitívum ennek a gitárnak, hogy szerintem most brutál jól néz ki. Ami még pozitívuma, nagyon kényelmes nyaka van, meglepően kényelmes, ugye ez a C-profilú nyak. Ugye játszottam már olyan preckón, vagy hát azt nem mondom, hogy játszottam, de voltak kezemben olyan preckó, és kipróbáltam olyan preckót, aminek nem is tudom, talán U-profilú volt a nyaka. Hát egyszerűen azt a nagy bumszliten nem is nagyon tudtam megfogni jóformán, pedig hát nincsenek kicsi kezeim, de alig értem át, és borzasztó kényelmetlen volt. Ez a C-profil, ez nekem nagyon kényelmes, és nagyon tetszik. Most már tetszik a hangja is. Ahogy említettem a korábbi Prezzcónál, a Squier Prezzcónál, az volt az egyik problémám, hogy a hangjával, a tónusával nem voltam kibékülve. Ezzel az új hangszedővel igazából nem egy olyan gyökeres nagy a változás, amire az ember egyből azt mondja, hogy na hát akkor itt füllel hallható a különbség. Én már hallom, tehát én azért hallom a különbséget, hogy szólt így, meg hogy szól most. Én azt hiszem, hogy nem volt olcsó ez a hangszedőkészlet, ez az EMG, de erre azt mondtam, hogy ez most megéri ez a befektetés, mert most már a hangja is inspiráló, nem csak a külleme. Hozzá kell tenni, hogy ez az EMG hangszedő cseréje, ez meglepően egyszerű volt. Ugye gyakorlatilag forrasztásmentesen lehet szerelni, tehát abszolút egy használati utasítás van, össze kell szépen dugdosni, be kell csavarni egy kulccsal meg kell húzni itt a
a hangszedő csatlakozónak, a jackhajzatnak a helyét, és körülbelül ennyi az összes szerelés, tehát semmiféle forrasztás, meg egyéb ilyen dolog nem szükséges hozzá. Pikpakra minimális műszaki érzékkel bárki össze tudja szerelni. Tehát egy nagyon, nagyon jó pofa és praktikus dolog ez az IMG készlet. Úgyhogy ha valaki hangszedő cserén gondolkodik, akkor akár ez is egy szempont lehet, hogy ezt bárki otthon el tudja végezni, ezt egy mindenféle egyéb speciális különleges szerszámok nélkül egy villáskulcs kell hozzá összesen, vagy valamilyen kulcs, amivel meghúzza az ember itt a jackhajzatot, meg a potmétereknek a rögzítő csavarjait, és körülbelül ennyi, meg egy csavarhúzó is meg van oldva a hangszedő csere. Ez egy 2006-os hangszer is, mint olyan. Nyilván már vannak rajta külsérelmi nyomok, amivel egyetlen egy probléma van ezekkel a külsérelmi nyomokkal, hogy nem nálam történtek, és nem én szereztem őket, és nem tudom, hogy kerültek oda. Ezért még egy picit a személyes viszony ezzel a hangszerrel nem teljes. Tehát abszolút nem zavar az, hogy most itt le van verődve egy picit a lakréteg, meg van rajta néhány karc, mert ez egy hangszernek a sajátja és a vele járója, úgyhogy ha valaki ilyennel találkozik, hogy hát le van verődve, akkor ezzel ne foglalkozzon, ezt tegye el. Nyilván most a testnek a hibái azok ki lettek javítva a festéssel, tehát ez teljesen most le van simítva, csiszolva, újra van fújva, tehát itt most maga gyakorlatilag a test egy teljesen felújított formába került. Itt a nyak az nem lett változtatva, de ettől függetlenül a játékot abszolút nem befolyásolja, a hangot semmiféle módon nem. Mondom, ez az egyetlen egy probléma, hogy nem tudom, hogy hogyan kerültek oda, és hogy nem én csináltam őket, és nem nálam történtek, de majd remélem, hogy lesz még annyi kalandom ezzel a hangszerrel, hogy direkt nem fogom leverni, meg direkt nem fogom odaütni, de hogyha történik valami esetleg netán véletlenül, akkor tudom, hogy na, ez már én voltam. A hurlábról és a kulcsokról, még itt a hardverekről szeretnék beszélni. Én már így kaptam ezt a hangszert, hogy a gyári lemez hurláb le volt cserélve egy Hymes hurlábra. Tulajdonképpen ez maradt, nem szereztem rá lemez hurlábat, tulajdonképpen nekem tökéletesen megteszi hang, és akkor kezdjük is a negatívumokkal. Ami nekem ebben a hangszerben egy pici negatív, az a hangoló kulcsok. Kicsit nehezen járnak, kicsit akadnak. Főleg az áhurnak a kulcsa az, ami egy kicsit ilyen holtjátékos. Tehát lehet, hogy itt majd előbb-utóbb el kell gondolkodnom egy kulcs cserén, de egyelőre még marad ez, és bírja. A hangolást azért tartja, tehát azzal nincsen baj. Amikor állítani kell, vagy át kell hangolni esetleg valamiért, akkor szoktam érezni, egy picit nagyobb a holtjáték, és ott egy kicsit kellemetlen a dolog. Ugye említettem az előbb a negatívumoknál, hogy én ezzel a dominó pickup kiosztással, illetve a dominó pickupok csavarjának a helyével, bár most így nem tudom, hogy a fekete fogólapon, de talán ha közelebb hozom, akkor így talán látszik ez a dominó kiosztás. Tehát, hogy ugye, hogyha újjal játszok, és ide teszem a kezemet, akkor pont ahol a pickupnak a rögzítő csavarja van, hát az pont útban van az ujjamnak. Most már kezdem megtalálni azt a pozíciót, ami körülbelül jó, de még igazából még szoknom kell, illetve hát ez lehet, hogy csak annyi lenne, hogy lejjebb engedjem a pickupokat, de amikor játszok az ujjammal, akkor néha érzem itt a második, ugye az eltolt dominó pickupnak a másik részét néha hozzáér az ujjam, és akkor érzem, hogy ott van. Hát ez meg abból adódik, hogy béna játékos vagyok, és nem tudok jó pengetni. Ez van. Ugye a hanggal már kibékültem. Ami még egy pici negatívum volt, hogy elég sokáig tartott, mire sikerült beállítanom, tehát itt a nyakgörbületet és az intonációt. Valamiért nem nagyon akarta magát megadni nekem ez a gitár. A többi gitáromnál nem volt ilyen probléma, az viszonylag gyorsan sikerült. Itt valamiért most így vagy én jöttem ki a gyakorlatból, és bénáztam, vagy nem tudom mi történt, de egy kicsit sokáig tartott, mire sikerült eltalálnom, de azért, ugye ahogy szokták mondani, okosabb enged, úgyhogy végül is engedett a gitár, és sikerült beállítani
olyanra is úgy, ahogy én szeretném, tehát itt olyan húrmagassággal is, hogy nem csörög, de azért még kényelmes, és most úgy nagyjából rendben van ez egész hangszer. Én nagyon-nagyon bírom ezt a gitárt, pláne így ezzel az új festéssel, ami tulajdonképpen a régi gyári festése, illetve ezzel a fekete fogólappal. Mondom, hihetetlenül inspiráló, tehát még egyszer csak ismételni tudom magamat, hogyha valaki most éppen azon gondolkodik, hogy új hangszert vegyen, akkor legyen az első, hogy néz ki, és hogy meg akarja fogni, mert én most itt teljesen oda meg vissza be vagyok zsongva ettől a gitártól, hogy egyfolytában játszani akarok rajta, mert hogy annyira jó, és annyira izgalmas, és tényleg inspiráló, ez a legjobb szó, hogy egyfolytában csak játszani akarok. Még úgy is, hogy nem tudok. Röviden ennyit szerettem volna erről a hangszerről beszélni. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, hogyha tetszik, akkor egy lájkot nyugodtan lehet nyomni, és azért se haragszok meg, hogyha feliratkozol a csatornámra. Köszi szépen! Rock and roll, sziasztok!